Sziasztok! Kovács Éma Viktória nevem. Egy új videós leszek. Méghozzá úgy fogják hívni a csatornámat, hogy Vilma szépségvilága. Tőlem egy jó pár DIY videókat, haul videókat, egy jó pár sminkes videókat, bemutatókat, felelsz vagy mersz, ilyen videókat láthatok tőlem. Írjátok le majd kommentben, hogy milyen videókat szeretnétek. Nagyon sajnálom, hogyha még nem lesznek annyira megszerkesztve a videóim, mert még nem próbáltam őszintén semmilyen ilyenféle fajta videózást. Hát csak úgy megtetszett, láttam egy jó pár videós lányt, megtetszett, hát mondom, akkor miért ne lehetne kipróbálni. Úgy körülbelül ezt egy ilyen kis bemutatkozó videómnak szerettem volna készíteni, mivel még nem tudom, milyen videókat szeretnétek tőlem látni. Hát körülbelül a kedvenc színem az a kék, a lila, a fehér, de minden színt kedvelek. Nagyon szeretek öltözködni, iskolába járni, tanulni, a barátokkal lenni. Körülbelül úgy ennyit is magamról. Szerintem körülbelül ennyi lenne. Úgyhogy sziasztok! Remélem majd írtok kommentbe is, és tetszett ez a kis bemutató rész. Még nagyon furcsa nekem, úgyhogy bocsánat, hogy akadozok, vagy valami, hogy nem tudom, mit mondjak, mert ez még nagyon izgulok, hogy milyen lesz, meg hogy lesz. Úgyhogy sziasztok! Majd várhattok tőlem videókat is. Puszi!